Nagyon érdekes hely. Ez tök jó, hogy itt vagyunk, és itt van építőtábor, és hogy belelátunk, hogy ilyenek is vannak azért az országban. Nagyon vesznek föl cigány embereket. Itt nem abban, én most nem azt mondom, hogy minden cigány ember szeret dolgozni, meg rendes, meg becsületes, ugye vannak kivételek, de nem a bőrszín alapján kéne megítélni az embereket, hanem az ember, hogy milyen az ember maga. ...200 gyerek közül, hogyha valaki egyszer szerzett egy labdát, akkor 200-an kergették ugyanazt a labdát. Nagyon sokat lehetett látni 5 évvel ezelőtt, hogy egy rongyos bőrdarabot rugdosnak egész nap. Nekünk is jó, mert jót teszünk, de nekik is jó, mert látják, hogy jót tesznek velük, és akkor ilyentől kezdve. Tehát ez egy ilyen láncreakció szerintem. És mióta csak tudom az eszemet, megszóltam a gyerekeimet, azt mondtam, hogy én, ha tehetem, az én gyerekemet ne az állam tartsa, én vagy én eltartom, csak adjanak munkát. Akkor közhasznú munkával eszik fel, így nem. Meg az, hogy 1 hónapra, 2 hónapra, micsoda? Az a szerencsétlen utána mit csináljon? 2 hónapig kap fizetést, 2 hónapig még kicsit kezdmereg jóformára az adósságából, vagy jön a tél. Soknak itt nincs tüzelője. Nem tudja megvenni, mert iszonyatos drága. Most számíts ki egy 10 más a fa, és még akkor nem akácfáról beszélünk, 22 000, meg 25 000, meg 20 000. Van, akinek az egész havi jövetelme. Nagyon fontosnak gondoltuk azt, hogy minél több telepit próbáljunk meg elérni ennek az épületnek a létrehozásával. Ezért azt találtuk ki, hogy a lakhatáson próbálunk meg segíteni áttételesen. Azok az emberek, akiknek olyan választási lehetőségük van télen, hogy vagy megfagynak a gyerekek, vagy pedig elmegy fát lopni, és ezzel kockáztatja azt, hogy börtönbe kerül, vagy egy újabb büntetéskupacot húz a nyakára, hogy nekik egy olyan megoldási javaslatot, egy olyan alternatívát kínál, hogyha ide bejön és önkéntesen segít, akkor meg tudja termelni magának a téli tüzelő kiegészítését. Hollandiába diplomamunka témámnak választottam, hogy megnézem, hogy az itthoni vidéki mélyszegénység problémáin hogy tudna segíteni az a szemléletmód, meg azok a dolgok, amiket tanultam. És akkor jött ez a brikett ötlet egy idő után. Elsősorban fejlődő országokbeli példákat néztem, hogy ott hogy csinálják ezeket a technikai alapú fejlesztéseket. Erre egy név is, hogy megfelelő technológia, és akkor ez így arról szól, hogy tényleg mindig a lehető legegyszerűbb, de legodaillőbb műszaki megoldást megkeresni. Fontos, hogy a közösség meg a helyi emberek kreativitása, meg tudása, meg igényéhez ez így passzoljon. Feltépik kézi technikával apró darabokra ezt a papírt. Egy vizes áztatás után fűrészporral keverik, formába préselik, majd kiszárítják, és utána ezt fűtésre lehet használni. Illetve, hogyha sporhelten tüzelnek, akkor meg főzésre is. Ez a technika nagyon könnyen tanulható, és elég jól használható. Már elindult a brikettezés, van egy kisebb társaság, akik dolgoznak éjszakánként is rajta, mert most annyira lelkesek, hogy munka után is ide jönnek és csinálják egy kicsit. A régiből csináltunk 50 darabot egy óra alatt, ebből csinálunk majdnem 120 darabot. Hányan csináltatok? 4-en. És a haverjaid, vagy a barátaid? A munkatársaim, rokonság, ismerős.
Azt találtuk ki, hogy ehhez a technikához próbálunk meg egy pici épületet létrehozni, ami két részből áll. Van egy szárító része, ahol ezeket a briketteket szárítani és tárolni lehet, és van egy másik része, egy műhely, ahol a hozzávaló szerszámokat lehet raktározni. Déli oldalát, amit mögöttem látható a képen, ezt hevíti a nap melege, illetve a tetőt. A nyári nap elég magasan nyár, ugye elég jól rátűz a tetőre is, ugye elég jól felhevíti a belső térnek a hőmérsékletét. Nagyon jól szárad a briket, ugye a víz az párává alakul. Az északi oldalon, ami a háznak a túlsó oldalán található, ott hűvösebb a levegő, lábazat magasságban vannak beszerező rések. Ott érkezik be a friss levegő, és a gerinc magasságában, azon a déli oldalon pedig távozik. Brikettszárító gondolata az már előbb megvolt igazából, mint a pályázat. Nem tőlünk jön ez a gondolat, hanem ez itt létezett, ez az igény. A pályázatokat megelőzte egy hallgatói tervezés. Az egyetemen építész hallgatókkal, felsőbbes hallgatókkal készítettük közösen a tervet. És az a nagy szerencsénk volt, hogy ekkor jött ez a pályázati lehetőség, ami lényegében ezt az igényt és a terveket összefonva, és ebben a pályázattal együtt létrejöhetett ez az első pici lépés. One of the aspects of our work is to support civil society, youth programs, support minority rights, and this is one of such programs. It was supported by our alumni office in Washington, D.C. It's one of our alumni works. Ez a pályázat ez volt amerikai ösztöndíjasoknak van kiírva, és az amerikai állam finanszírozza. Tehát magát a gondolatot és az ötletet, azt nemzetközi környezetben kellett meggyőzni őket, hogy érdemes támogatni. Ezzel párhuzamosan a Magyar Művészeti Akadémiához is adtunk be egy pályázatot, ahol szintén kaptunk támogatást. Ennek a két forrásnak a segítségével építkezünk, illetve az építkezés hírére, korábbi táboroknál kialakult jó viszonyra való tekintettel több gyártó is támogat minket. Nagyon fontos szempont, ahogy már említettem korábban, hogy a helyiek is vegyenek részt az építkezésben, sokkal jobban magukénak érzik így az elkészült épületeket. Úgyhogy a helyi közmunkások és önkéntesek segítenek még nekünk. Minden közösségben megvannak azok az emberek, akik szinte bármilyen lehetőséget megfognak, hogyha van, hogy bármi jobb legyen. Kívülről mindig, ha valaki bejönnek egy közegbe, akkor azért annak van egy hatása, és vigyázni kell, hogy az mi, és hogy tényleg megértsék a helyiek is, hogy most ők mit keresnek itt, az nekik miért jó. Amikor egy csapat idegen megjelenik, akkor az mindig ilyen nagy kíváncsiság, hogy új arcok vannak, és akkor, amikor az egyetemista lányok jöttek és pakolták a téglát, meg hordták a betont, meg végezték a férfias munkákat, akkor teljesen el voltak ámulva, hogy lánylétükre, egyetemista létükre, leendő mérnökök létükre itt vannak a mi kis telepünkön és csinálják a kőkemény fizikai munkát.
Ezért is lett az, hogy nagyon hamar összebarátkoztak, és nagyon hamar az egyetemisták köré csatlakozott sok helyi, akik itt segítettek. Az egyetemi képzés az nagyon elméleti, és ez rendben is van így, de nagyon jó, hogy ez kiegészíti a gyakorlati megtapasztalás. Ez volt a fő szándék, ami miatt ezeket a táborokat elkezdtük szervezni. Minden alkalommal vannak meghívott mesterek, hisz a szakmai fogásokat azt nyilván ők sokkal jobban tudják, így tanulunk tőlük egészen más ismereteket is. Mindenképpen meg kell tapasztalni azt, hogy épül fel egy ház, és nem csak elméletben kell tudni azt, hogy kell megrajzolni egy csomópontot, hanem a valóságban is látni kell. Szeretem az ilyen kétkezi munkát, hogy én csináljak meg valamit. Szerintem iszonyú jó találkozni a szerkezetekkel, anyagokkal, amiket lerajzolunk az egyetemen, hogy ez mégis hogy néz ki. Teljesen más környezetben vagyunk, mint amihez mondjuk otthon, egyetemen szoktunk. Eleve az, hogy városban élünk, többnyire faluba megyünk, kisebb helyre, kisebb közösséghez, az, hogy megismerjük jobban a hallgatótársainkat. Hát ez egy teljesen más gondolkozás kell ahhoz, hogy úgy ülsz le tervezni, hogy számít, hogy kiknek tervezel, és tudod, hogy ők milyen helyzetben vannak. Tehát, hogy akkor már nagyon bele kell menni a részletekbe, hogy a kivitelezés során hogyan lehet esetleg újra felhasználni az anyagokat. Az, hogy itt van ez az épület, ez nem csak erről szól, ez egy egész projekt, ami egy eszköz ahhoz, hogy a közösséget fejlesszék. A hosszú távú programok szép lassan, kicsit ilyen láthatatlan módon érik el az eredményüket, mert egy ilyen építésnek azért nagyon nagy ereje van, hogy ott megvalósul valami, és nagyon erősen helyben létre tud hozni változásokat. Én ezt tanultam tőletek, amiért nagyon hálás vagyok, hogy valamire érdemes előtte átgondolni, és hogy ne legyek lusta levenni egy ceruzát, meg egy papírt, és kimatakolni egy picit, és tartson az átgondolás 10 percet tovább, mert 10 évet fogok hosszabbítani az élettartamán, amiért borzasztó hálás vagyok. Jó, hogy így némelyik embernek itt lesz munkája, és hogy el tudja tartani a családot. És hogy itt jöttetek, fölépítitek, ez már 100%-os biztos, hogy sikerülni fog.